Sziasztok! Sziasztok! Ugye itt van a barátnőm, és azt fogjuk csinálni, hogy ugye vannak nekünk kis cicáim, meg simán nagy macskáink, és akkor meg fogom mondani a nevüket. Na, ezt a cuki kis círmos cicát úgy hívják, hogy Lévia. Várj. Őt beintegetett. Őt úgy hívják, hogy Kenyé. Kenyé. Őt, hát tudom, ő fiú. Igen, ő fiú. És úgy hívják, hogy Ived. Nem értem, hogy miért. Na hát, ő fiú, ő meg azt hiszem lány. És itt a nagyanya macska. A kis Vivien. Hát nem kis Vivien, mert jó széles. Vagyis hát hosszú. Na, Vivike most éppen törődik a maga dolgával. Éppen bambul. Cuki. Ide jött Lívia. Van még 2 kis macskánk, csak az elveszett. Úgyhogy igen, elvesztek. 2, másik 2. Hát az a legnagyobb probléma, hogy egyszer bejött ide az udvarra az egyik elveszett kismacska, de azután rögtön elszaladt. Azt a kis házat meg már nem is használják. Nekik már a garázs az otthonuk. Sziasztok!